Egy rakás minden. Van a 750-es Prizának a fulkas kereke, amely ilyen állapotban van. Imittam ott a fogakból, ki van törve a sarkokból, és ugyanúgy az alsónak is, amelyik találjanak a kicsinek. De a nagyobb probléma itt van az a úgynevezett Doppelzahnrad für die Feinstufe. Annak a 36 fogos keréknek körülbelül 24 darab fognak fel le van törve. És azt ki kell cserélni. Egyéb problémát nem vettem észre, úgyhogy azok a kerekek, amelyek találják ezt a fogos kereket, az sem, amelyek érintkeznek, ezzel nincs baj velük.